II. János Pál pápát magyarországi látogatása után 23 évvel 2014. április 27-én szentté avatta Ferenc pápa. Liturgikus emléknapját október 22-ére vezették be a római naptárba. A magyarság számára különleges, sorsfordító erejű változást hozott az 1990-1991-es időszak, amelyben megéltük a Szovjetunió széthullását, a kommunista diktatúra végét és a többpártrendszer bevezetését, a szabad parlamenti választásokat és II. János Pál pápa látogatását. A Szent Atya fontosnak tartotta felkeresni azokat a népeket, melyek kénytelenek voltak elviselni a diktatúra évtizedeit. Jól tudta, mit jelentett ez a megpróbáltatás, hiszen maga is a keleti szocialista tömbből származott, Lengyelországból. Így jutott el hazánkba 1991-ben, ahol több helyszínen találkozott a magyar hívekkel. Máriapócson, a könnyező kegykép előtt 1991. augusztus 18-án mutatott be bizánci liturgiát magyar nyelven. Megélte ő is Krisztusnak a sorsát. Volt tapasztalata azokról a nehéz évtizedekről. Személyes sorsában, tanulmányaiban, papságában, püspöki viselkedésében megtapasztalta, mennyire összefogtak Krisztus egyháza ellen az ellenséges erők. Mindig küzdött ellene az Isten igéjének a fegyverével, a szeretet evangéliumának a hirdetésével, és amikor pápává lett, akkor ezzel a tapasztalattal fordult a világ felé. Ő tudta, mit jelentenek az istentelen, abszolútista rendszerek. Ő tudta, milyen bajt hoznak a világra azok, akik csak a maguk uralmát akarják érvényesíteni. És mégis világosan tanította az ember méltóságát, az ember szabadságát, világosan tanította, hogy sem a kommunizmusnak, sem a kapitalizmusnak az ideológiája nem méltó az emberhez, de soha név szerint el nem ítélt senkit. Sőt, kapcsolatot keresett mindenkivel, akivel csak lehetett. Járt nála Gorbacsov, és járt nála a többi kommunista vagy volt kommunista vezető, elment Kubába Fidel Castrohoz, és mindenütt ugyanazzal az evangéliumi természetességgel, a feltámadott Krisztusnak szelíd önérzetével és nyugalmával hirdette az evangéliumot. És ez volt az, aminek nem tudtak ellenállni. Nem vádolt, csak tanított. Nem követelt, csak kért. És a világ lassan megváltozott általa. Ebben volt az ő nagysága, és ezzel tudta átformálni a világunknak, elsősorban Kelet-Európának a képét. Ma pápatérnek hívják azt a területet, ahol a 300 000-es zarándoksereg gyülekezett II. János Pál pápára várva. Jöttek a környező országok magyarjai felekezetre való tekintet nélkül, és jöttek a görög katolikusok, bármilyen nemzetből valók is voltak. A pápa homiliájának hangsúlyos gondolata volt. Ma mindnyájatoknak az a feladata, hogy az elnyert szabadságot a szeretet törvényének megfelelően használjátok fel, a keresztény élet megvalósítására, testvéri kapcsolatokban az összes keresztényekkel és az összes nemzetekkel. Nem mást kért tehát a pápa, mint a megbékélést a kommunizmus lezárása után, az együttműködést a más politikai nézetűekkel, a haladás, a boldogulás érdekében, az összefogás erősségében. Minden magyar hívő hirdeti, hogy a fia dicsőségében való részvétele által felmagasztal Angyal, a magyarok nagyasszonya, Magna Domina Hungaror. Ezt hirdetik annyi nemzedéken át,
valóban boldog meg, amely téged hordozó. Áldott vágy az asszonyok között. Legyen áldott Mária, aki befogadta az igét, és anyasságával őt nekünk ajándékozta. Mária, Krisztus anya, és a mi édesanyánk nemzedekről nemzedékre. Amen. Mindnyájan teljes lelkünkből és teljes elménkből mondjuk. Nagyon sok feszültség volt, és mindenkin látszott ez. Ugye diákonusként az ember ott áll szembe a kezdőáldáskor, mikor tömjénezi ugye a szertartást végző püspököt, és tényleg 1 méterről szembe, nem is tudtam máshova nézni, csak a Szent Atyának a tekintetébe, és a Szent Atya tekintete végtelenül nyugodt és békés volt. És akkor ott kérdés is volt, de tulajdonképpen a kérdéssel egy időben már a válasz is ott volt, hogy mit izgulunk mi itt. Ott van az az ember, aki a szertartást végezni fogja. Ott van az az ember, aki kimer állni egy rendszerváltozás után 300 000 ember elé, Kelet-Magyarországon, és a maga végtelen nyugalmával, Krisztussal a lelkében, a Szentléleknek a mosolyával ránk tud nézni, meg a tömegre tud nézni, mit izgulunk mi itt. És ez a nyugalom és ez a békesség, ami a Szent Atyából szavak nélkül sugárzott, az ott 1 méterrel vele szembe egy pillanat alatt magával ragadott. Egyetlen olyan pillanata sem volt a majd 2 órás liturgiának utána, ami bármi félelmet vagy aggódást okozott volna bennem. Tehát a Szent Atya ilyen ember volt. Bárhol megjelent, bárki a közelébe tudott helyezkedni, akár csak néhány pillanatig is, a Szent Atyának ez a karizmatikus békessége és az Istentől és a Szentlélektől származó nyugalma egy pillanat alatt magával tudott ragadni mindenkit, aki ezt hagyta. Azt láttam a Szent Atyában, hogy ha az ember Krisztushoz közel próbál állni, akkor a Szentlélek úgy tölti el az életét, hogy nincs miért aggódnia, mert nem azt kell keresni, hogy én mit akarok vagy tudok mondani, hanem csak engedni kell, hogy átfolyjon rajtam az Istennek a jelenléte. A Szent Atya minden karizmatikusság ellenére is én úgy gondolom, hogy egy nagyon tiszta csatornája volt az Isten kegyelmének. Ez a jámborság és ez a szelídség, ez mégis égető tudott lenni. Én annyira örülök annak, hogy aki mellett ezt a hihetetlen kedvességet és mérhetetlen nyugalmat találtuk, hogy ez az ember mégis következetes és radikális tudott lenni az egyháznak a dolgaiban. A Szent Atya minden emberhez a világban ezzel a toleranciával közeledett, soha nem volt erőszakos, soha nem akart uralkodni senkin, hanem mindenkit abszolút kedvesen, magához ölelő gesztussal fogadott a maga közelébe, és ezek után mindig lehetősége volt arra, hogy őszintén, tisztán és nyíltan szóljon az egyháznak az alapvető értékeit meghamisítatlanul közölje. Én azt hiszem, hogy nincs más útunk, csak az az út, amit a Szent Atya járt, és azért nincs más útunk, mert az az út, amit a Szent Atya így bejárt, az tulajdonképpen Krisztusnak az útja volt. A világ változhat, 2000 évvel Krisztus után jelent meg ez a pápa közöttünk, és lám, ugyanazt lehet tenni a mai világban megfelelő tisztasággal, amit Krisztus tett. Én úgy gondolom, hogy Krisztus ezt várja Péter utódától, és ezt várja minden keresztény embertől. Amikor püspök úr bejelentette, hogy Mária Pucsra is ellátogat a második János Pál,
akkor megkezdődtek itt az előkészületek. Úgy a szövetkezet még akkor az volt, működött, részéről a terület kijelölése, az építkezés megkezdése, már onnan olyan rendőri feladatok voltak, amikor meghozták az oltárhoz szükséges anyagokat, attól kezdve ott éjjel-nappal rendőri jelenlét volt. A területre idegen személyek be nem léphettek, csak azok, akik a munkát végezték. Előtte szombaton egy úgynevezett főpróba volt itt a rendőrség részéről, kinek hol van a helye, kinek mi a feladata. Hatalmas erővel vettünk részt ebbe. Pócs-Petri, Mária-Pócs közötti területen volt egy hatalmas hátoltábor, ott voltak elhelyezve ezek a személyek, akik részt vettek a biztosításba. Azon a napon, 18-án úgy indult, már ugye korán reggel mindenki elfoglalta a felállítási helyét, én pontosan a kis templom, úgynevezett kis templom sarkánál voltam, mert ott jöttek be azok a delegációk, akik hivatalosok voltak, a polgármesteri hivatalban, az iskola épületeiben volt úgy mondva az irányító törzs, ide csak azok a személyek jöttek fel, akik részt vettek úgy a biztosításba, vagy meghívott vendégek, újságírók, akik innen mentek együtt, amikor őszentsége megérkezett a régi temető melletti része helikopterrel. Egy kápolna van ott a temetővel szemben, ott volt kijelölve a helikopternek a leszállóhelye, és akkor onnan jöttek fel ide a kettemplomhoz. Na mondjuk az az igazság, hogy nem messze van a kis templom, felaulálkodtunk egy páran, hogy mégis közelebbről lássuk ezt a menetet, a kocsikat, meg magát a őszentségét. Na, amikor itt megvolt a látogatás, ugye levonultak a pápatérre, akkor nekünk nem volt már olyan nagy feladat, mert mindenki oda ment. 10 órakor, jól emlékszem, akkor kezdődött a szentmise, és akkor egy kis lazaság volt, így mondom, de a helyet ugye senkinek nem lehetett elhagyni, de amikor vége volt a misének, nagyon jó idő volt, az a sok ember, mindenki jönni akart ide fel a templomba. Rá 2-3 óráról jött egy hatalmas eső. Úgyhogy estére úgy kiürült ez a város, mint máskor is szokott lenni, hogy búcsú után órák múlva már alig vannak, hogy szinte csoda történt, hogy addig olyan ragyogó idő volt, míg tartott a szent liturgia, addig akármerre jártam, úgy, mint rendőr, vagy mint civil személy, úgy mondtuk, akár iskolában, vagy Dunántúlon, hogy Nyírbátor mellett van Mária-Pócs. Ezután, ha azt mondtuk, hogy Mária-Pócs, még így csináltam. Úgyhogy hát ez valóban, hogy olyan hírneve lett, addig is volt korábban, de annyira nem mi, hogy a pápa itt járt. Láttam már filmekben, de meg nagy búcsukban már itt részt vettünk éveken keresztül, különböző vendégek voltak, de ilyet, hogy a pápa itt tőlünk 200 méterre, hát ez egy örök élmény, egy csoda volt. A helikopter itt szállt le ezen a helyen, ahol ez az épület épült. Azért viseli az ő nevét. És mikor leszállt a helikopterről, lehasalt és megcsókolta a magyar földet. És utána jött automobillal, és ő körbejárta, tehát az úgy volt, hogy utak voltak. Tehát olyan, mint egy, most nem tudom hirtelen mondani, labirintus. Na, így mondjam. És úgy láttuk meg, nagyon szép misét végzett, gyónni lehetett, áldozni lehetett, megáldott bennünket, úgyhogy nagyon szép emlék volt, még akkor férjemmel együtt mind a ketten itt voltunk. Mert amúgy is minden búcsúra mindig jöttünk, még gyalog is, pedig 30 kilométer Újfehértól idáig. És sokat jöttünk gyalog. Minden évben megjelentünk a búcsukon. Tehát akkor, mikor meg a pápa jött, az egy különleges esemény volt. Hát azt nem tudtuk kihagyni. Én, mikor férjem meghalt, utána kis ideig még töprengtem, meg dolgaim voltak otthon, amit lerendezzek, és utána eldöntöttem, nem is mentem sehova, hanem egyenesen azt mondtam, ide jövök Mária-Pócsra. Nekem nagyon a szívemhez nőtt ez a hely, meg az, hogy a szűzanya itt van közel hozzá. Nagyon szép élmény volt. Na most érdekes volt, hogy amikor vége volt a szentmisének,
akkor ugye lejött, és ott a papakelőt ott ment. Hát persze én ott előrültem, akkor kedvéért esperes voltam, meg öreg, de mikor ő ott lejött, az oltárra is jött, hát a fiatalabbak, meg ügyesebbek mind elém álltak. És aztán, hát jó, mert ezzel nem fogunk. Mikor odaért, akkor akik előttem voltak, szétnyomta őket, oda jött és kezet fogott. Ez az életem egyik nagy élménye vele kapcsolatosan. Nem csak nem lehet elfelejteni, hanem az, hogy maga a pápa is jön a szűzanya tiszteletére, Pócsa. Ez úgy olyan jó érzés, olyan boldogító érzés mondjuk a pócsiak számára. Mint református embernek is tud üzenetet mondani, és egyet is tudok vele nyilván érteni. Tehát számomra a pápa látogatása, tehát valahogy egyfajta természetes dolog volt, hogy ide jött, és én nem egy ilyen misztikus valaminek éltem ezt meg, hanem egy nagyon is földközeli, testközeli, egy természetes folyamatnak, hiszen voltak előzményei már az őszentsége. Ugye, mint utazó pápa, azért sok helyen megfordult már Mária Apócs előtt is, és után is, és hát az ő emberi gesztusai valamennyi keresztény ember számára példaértékűek és elfogadhatóak, és valamennyiünket segít a kereszténységünk megélésében. Szoktam időközönként imádkozni, ő érte, meg ő hozzá, hogy segítsen, mert mondtam, nem baj, akármilyen keresztet ad még a jó atya, mindet elfogadom, csak adjon hozzá türelmet, hogy ne zúgolódással, hanem csendbe tudjam elviselni. Mert a férjem halálába beletörődtem, hogy születtünk, halni kell, majd megyek én is egyszer. Én diákként voltam itt, tehát egyetemistaként is. Közel 2000-en laktunk a város szélén a sátorban, és segítettünk mindenféle munkában. Tehát volt, aki szalagot húzott, volt, aki tábori vécét állított, volt, aki vizet hordott, tehát mindenki a maga dolgát végezte, és nagyon jó volt akkor kicsit ilyen lázadó fiatalként, nem arról volt híres az ember 19-20 évesen, hogy olyan bokoranya legyen a környéken, és a markánsabb és kicsit izgágább emberek is úgy megszelidültek azokban a készülési napokban. És én leginkább azt szeretném felidézni, azt a szerelemhez hasonló érzést, amit az ember nem tud fizikailag leírni, de mégis amikor érezzük, hogy szúr itt bent, vagy melegint, azt gondolom sokan átélték már, hogy amikor megérkezett a légtérbe a helikopter és a helikopterek, és ott a több mint 300 000 fős tömeg fölött körbejárt, akkor mindenkit átjárt a melegség. Nem csak a lelkes zarándokokat, hanem a velünk sorban álló rendőröket, biztonsági embereket. Tehát egy olyan számomra megmagyarázhatatlan és ilyen módon nem áttélt érzés lett úrá, vagy erővel, örömmel rajtam, aminek máig hálás vagyok a Jóistennek, hogy részese lehettem. Valóban 1991 a nagy várakozás éve volt. Emlékeim szerint tehát hónapokkal előtte készült a város lakossága, meg a környékbeli települések lakossága is a pápa fogadására. Én akkor Pócs-Petriben dolgoztam, fiatal igazgatóként az általános iskolát igazgattam, és az akkori falu vezetése is úgy döntött, hogy besegít ennek a hatalmas tömegnek a fogadásába, és így tehát bennem maradandó élményt hagyott. Talán akkor találkoztam először a Kárpátaljáról ide zarándokló tömeggel. 200-300 embert szállásoltunk el a pápa látogatás megelőző éjszaka, és hát az zarándokokkal való találkozás önmagában feledhetetlen élményt nyújtott, amilyen lelkülettel idejöttek az emberek a misére, és hát van a kinyílott határ, tehát a lehetőség, hogy találkozhatunk honfitársainkkal, tehát ez tényleg maradandó élmény volt. Olyan településneveket hallottam ott akkor, hogy honnan jöttek, amit addig soha nem. Ez önmagában feledhetetlen élmény, és az az összefogás, amit akkor ott a falu lakossága próbált, igyekezett tenni, hogy zökkenőmentes legyen minden, hogy gördülékeny legyen. Úgy gondolom, hogy annak a lelkületnek, amit Mária Apócson, de mondhatnám Pócs-Pet is, annak ellenére, hogy a római katolikusok lakják inkább a települést,
tehát a készülődés, a fogadtatás az hallatlanul nagy vehemenciával történt. És hát a lelkiség, ami megmaradt ebből, talán mind a két település, hát ugyanúgy Máriapócs és Pócs-Petri is, hiszen előtte nem sokkal történt a Pócs-Petri pernek az újrafelvétele és rehabilitációja, a 48-as és Halmosítás perének az újratárgyalása, tehát egyfajta újra felemelkedést jelentett erkölcsileg is szerintem az itt élő embereknek is. Tehát nyilván a Máriapócsiakban az a büszkeség, hogy az akkori fiatal kis városba ide látogat az őszentsége, ez mai napig is egy tartást ad az itt élőknek, itt lakóknak, meg egyben feladatot is, mert tehát úgy gondolom, hogy ez egy akkora sarokpont volt a görög katolikus egyház életében is, de a város életében is, hogy amit őszentsége pecsételt meg, tulajdonképpen hitelesített, hogy tehát én úgy érzékelem, hogy onnantól kezdve aztán ugye a feladatok is sűrűsödtek, tehát nyilván az egyháziaknak az egyházi feladatok teendők, de úgy gondolom, hogy a városnak is. A kormányok váltották egymást, de az utóbbi időben, ami itt Máriapócson megindult úgy az arándokházzal, a templom felújítással, a templom előtti tér, a templom melletti tér, lényegében rohamosan fejlődik, főleg az utóbbi időben, mert eddig úgy volt itt megszokva, hogy szombat délután, vasárnap délutánig, ha volt egy búcsú vagy egy nevezetes rendezvény, akkor voltak itt idegenek. De azóta, mióta ez megtörtént, szinte nap mint nap csoportok, 5-6 busz meg, hétközben is benne van programokban Máriapócsra, hogy eljöjjenek. Úgyhogy csodálatosan szép lett minden. Máriapócs városa nagyon sokat köszönhet annak az eseménynek, hogy itt volt a Szent Atya. Infrastrukturálisan méltó szintre kezdett el lépegetni, ez egy nagyon fontos dolog. Ami nekem papként érdekes is, lehet, hogy egy kicsit fájdalmas kimondani, de ezt megfigyelhetjük sok más helyen, ahol intenzíven jelen van az egyház a jelenlévő turistákkal, hogy a helybéliek nem tudják úgy értékelni az esemény nagyságát, mint azok, akik csak évente egyszer-kétszer jutnak el. Erre rájöttem, hogy természetes valamennyire, mert most már én is helybéli vagyok jó ideje. Viszont itt most az értékelésben arra gondoltam, hogy a környező képe itt van. Tehát nem mondható, hogy az országban itt lenne a legmagasabb templomba járás a helyi lakosok szintjén, de arra, hogy a Szent Atya itt volt, arra mindenki büszke. Arra büszke a református iskolaigazgatónk, a hasonló felekezetű orvosunk, és sorolhatnám még mindenféle intimitást nem sértve. Válogatás nélkül ebben olyan konszenzus van, amely megirigyelhető lehetne bármilyen más témába. És ez nekünk, egyházi embereknek, papoknak azért ez jó érzés, tehát bármelyik hivatalba bemegyünk, akár ha rendőröket találkozunk, akár az iskolai kollégákkal, mind-mind 2-3 mondat után fölidézi azt, hogy milyen jó volt, mikor itt volt a Szent Atya. Ez egy komoly akkumulátor és egy komoly tartalék, és ez a mi felelősségünk egyházi embereknek, hogy erre a meglévő kincsre hogyan lehet építeni.